Sziasztok! Folytatom most a lábaknak az összehorgolásával. Amint láttuk, itt befejeztem. Itt hátul lenne a jelölő, én ezt már kiszedtem, de ez lesz a bal lába. Még itt el kell jönni ugye az oldaláig, ahhoz, hogy össze tudjuk horgolni a két lábat. Tehát akkor most eljövök, és akkor azt mondja, hogy 1, 2, 3, így közepén vagyok. Igen, ez 3 szem körülbelül. És itt pedig a hajtóka miatt elvágtam a fonalat, ezért még egy sort kell horgolnom. Ezt most megtoldom ugye a fonalat. Mondtam, hogy inkább itt toldom meg egy sorral korábban, mint amikor már össze kell a két lábat horgolni. Hát én simán a fonalat csak így szoktam, hogy egyiket odafogom a másikhoz, és akkor egy-két szemet együtt horgolok. Így bármikor könnyen visszabontható. Erre a hosszúra nincs is szükség. Kicsit levágunk belőle. Jó, és akkor ezzel, ugye még ez az utolsó befejező sor a lábnál. Jó, tehát most vagyunk a sor végén. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tehát megnézzük azt, hogyha le van állítva a lába, akkor ugye belül oldalra elérkezzünk ide, ehhez a ponthoz. 12, még egy szemet horgolunk. Azt hiszem. Jó, felírtam a jobb lábnál 13 szem, és most következik az összehorgolás. Én azt úgy szoktam csinálni, hogy felveszem a tűre a másik szemet is, és amikor mind a két lábnak a szeme megvan, akkor folytatom így a horgolást. És akkor szépen így sorba megyünk. 3. Jó, ezt a fonalat is ide elrakhatjuk. Van, amikor jó ez a fonal, hogyha itt egy luk keletkezne, mert az erő fordul, akkor azzal még össze tudjuk húzni ott a két lábak közötti részt, hogy mégse legyen luk. Most annyi történik majd változás, hogy még ugye nem mentem teljesen körbe, de a jelölőt majd át fogjuk tenni ide. Ez azért szükséges, hogy majd a piros színnél a színváltás az oldalra kerüljön, és ne legyen annyira feltűnő, mint hogyha hátul lenne. Mert így a baba keze azért eltakarja. Tehát én szerintem, ha nem is
dolgozunk láthatatlan színváltással, akkor is kevésbé feltűnő. Jó, tehát körbeértem, ugye? És akkor most itt egy, és folytatjuk ugyebár a következő lábon. Itt ezt, ha elég szorosra húzzuk ezt a szemet, akkor nem nagyon keletkezik luk, ha mégis, akkor azzal a kis szállal még oda vissza lehet ölteni. Most elmegyek a baba, mikor csináltam egy sort, tehát teljesen körbeértem, úgy, hogy össze van horgolva a két láb. Utána tesszük át a jelölőt balra, és onnan indul a második sornak a szaporítós része. Jó, tehát ennek a lábnak itt volt belül egyébként a jelölője, de azt most nem vesszük figyelembe. A jelölőt majd még lehet, hogy még egyszer át fogjuk rakni, mert most elkezdem ugye ide rakni a jelölőt, de ebből a babából még horgolok itt körülbelül 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nem tudom hány sort. Addigra, ugye, mint ahogy látjuk itt is, a horgolásunk balra vagy jobbra tart, attól függ, hogy bal vagy jobb kezesek vagyunk. Tehát tulajdonképpen még egy szemnyit el fog mászni. Ezért azt majd, amikor kezdődik a piros szín, megint korrigáljuk, hogy az oldalánál legyen a kezdőszem. Jó, tehát akkor most ide tesszük a jelölőt. Fogunk egy kis cérnát. És akkor innen indul a szaporítás. Majd következik 7 szem. 1, 2, 5, 6, 7. Na most, hogyha a jelölőt nem pont oldalra raktuk, akkor itt azt jelenti, hogy több szemünk van, de itt most pont jól jött ki, mert itt megint jön egy szaporítás. Tehát ebben a sorban szaporítunk oldalt, középen hátul, oldalt és elől középen. Ez egy ilyen korrekciós pont tud lenni. Ha nem, úgy jött ki a lépés, akkor nyugodtan egy szemmel arrébb végezzétek el a szaporítást. Megint jön. Nem, most jön 8 szem. Elérkeztünk az oldalához, itt megint szaporítunk egyet. És így haladunk szépen sorba, mint a leírás szerint. Most nem fogom tovább mutatni, mert itt tulajdonképpen semmi extra dolog nem történik, mint hogy haladunk szépen fölfelé. Jó, itt a közepénél megint következik egy szaporítás. Jó, elérkeztünk a testnek a második sorát, meghorgoltuk. A következő
sorba már, ugye elől a hasánál fogunk szaporítani egyet, ez lesz a 27 rövid pálca szaporítás. Majd megint 2 és szaporítunk, ez azt jelenti, hogy itt 2 oldalt fogunk szaporítani, és hogyha utána megint körbeértünk, majd az 5. sorba pedig hátul fogunk egy-egy szemet szaporítani a popsi részhez. Ezzel próbáljuk kialakítani ezt a kis cuki hasformát itt egy kicsit, illetve itt a popsinál is egy kicsit ezt a formát. Jó, hát akkor további kellemes horgolás, nektek jövök majd vissza a pulcsinak a horgolásával. Sziasztok!